Ünnepeltek a pécsi budai Nagyantal utcai óvodások szerda délután. Megújult az intézmény kívül-belül. Büszke vagyok arra, hogy az elmúlt években mintegy 2,5 milliárd forintból egy átfogó bölcsöde és óvodafelújítási programot tudtunk elindítani a városban, amelynek keretében 12 óvoda és 6 bölcsöde felújításáról döntöttünk. A program időarányosan jól áll, hiszen a 12 óvodából 8 már elkészült, a 6 tervezett bölcsödéből 5 szintén elkészült. Az óvoda mellett a szomszédos bölcsödét is felújították, összesen 400 millió forintot fordítottak a két intézményre. Így 250 gyermek járhat korszerű létesítményekbe a budai Nagyantal utcában. Hári József kisfia is ide járt bölcsödébe. Az önkormányzati képviselő azt mondja, látványosan megújult mindkét intézmény. Összesen lehet hasonlítani az akkori állapotokat, meg a mostaniakat. És hát fontos az, hogy tényleg az utóbbi időben ugye nehezebb volt egy picit a város helyzete anyagilag, de azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy különböző pályázatok útján azért az oldáinkra, a bölcsödeinkre oda tudtuk figyelni, és nagyrészt egy nagyon komoly fejlesztést tudtunk itt végrehajtani. Az óvodák bölcsödék felújítása befektetés a jövőbe, hiszen azoknak a gyermekeknek teremtenek korszerű, kényelmes és biztonságos környezetet, akik a várost fogják majd gyarapítani felnőttként, mondták az átadón.